A megyei kézilabda szövetség 2 éve rendezett először szakmai napot, amellyel gyakorlatilag lezárták a szezont. A kezdeményezés sikeresnek bizonyult, így az elmúlt szombaton Nyíregyházán a Bemiskolában 3. alkalommal találkoztak sportvezetők, edzők, játékvezetők. A szakmai napon 2 vonalon futottunk, elsősorban a játékvezetők, a fiatal játékvezetők, akik a Jump programban részt vettek, nekik az úgymond megmutatása a világnak, bekapcsolása a Magyar Kézilabda Szövetség életébe, a felsővezetés is ismerje meg őket, hogy kik azok, akikre lehet építeni a következőnkben, illetve a már meglévő érett játékvezetőknek a továbbképzése volt a második cél, és az előadók Herceg Béla, illetve dr. Sós Kálmán a Magyar Kézilabda Szövetségtől jöttek el, és ők is ezeket a területeket emelték ki, és próbáltak rávilágítani arra, hogy ahhoz, hogy egy játékvezető valóban a játék szerves része legyen, milyen emberi, illetve szakmai tulajdonságokkal kell, hogy felvérteződjön az évek alatt. A megyei szövetség sportdiplomáciai területen is erősödött, mivel alelnöke feladatot kapott a Magyar Kézilabda Szövetségben. Nagyon megtisztelő, hogy Szabolcs-Szatmár Bereg megye képviselti magát. A Magyar Kézilabda Szövetség május 20-án megtartott éves közgyűlésén beválasztottak a MKS-nek a felügyelőbizottságába, és bízom benne, hogy sikerül majd olyan színvonalon, olyan szakmai, illetve emberi színvonalon képviselnem Szabolcs-Szatmár Bereg megyét, illetve a kézilabda életet, hogy abban ne legyen semmilyen hiba. A szakmai naphoz kapcsolódóan a BEM-ben megrendezték a Szabolcs Kupa utánpótlás torna döntőit. A 13 éves lányoknál a Kisvárdai KC, a 14 éves fiúknál a Tiszavasvári SE, a junior lányoknál szintén a Kisvárda, a junior fiúknál pedig a Nyíregyházi SNKFT nyerte a finálét.